ment a kút, aztán Feri elkalibrálta magát, 6 évig ment a kút. A Szilici felé, ahogy még sárga, jobb oldalon a 21-es volán telepe. Ez a nagy telep. Az a Ferinek az egész. Köszönöm, de jó. Serkut mögött a két kör. Igen. Kocsimosó volt régen, most szembe van. Nem. Legyen egy kis mozgókép is, ne csak álló. Ez most nem a legjobb, de... Utána én csinálok rólatok, hogy te is rajta legyél. De az nem lesz ilyen sikeres. Ez most videó. Mondjad meg, mondd valamelyik napot, hogy van még most is megvan az a bajat. Nem, teljesen.